Tisztelettel köszöntöm a kedves hallgatókat, a mikrofon mögött Nagybata Jonatán. Ez a Világnézet SciForum-mal, a Migrációkutató Intézet kutatási vezetőjével. Szervusz, köszönjük, hogy itt vagy. Szervusz, köszöntöm a hallgatókat. A mai adásban pedig az Egyesült Államok közel-kelet viszonyáról fogunk beszélni, és ha marad idő az adás végén, akkor pedig SciForum-nak a legújabb könyvét is be fogjuk mutatni. Kezdjük akkor talán ezzel az Egyesült Államok vonallal. Milyen szakaszai voltak az Egyesült Államok közel-kelet viszonynak? Az amerikai közel-kelet politikáját elsősorban pár fő érdek határozta meg a történelem során. Az első az az olajhoz kötődik. Ez akkor lett igazán érdekes, amikor az Egyesült Államok exportőrből alapvetően importőrré vált a felpörgő gazdaságnak köszönhetően. Itt a 40-es években kell visszamenni. Majd jött a hidegháború, amikor is az vált elsődlegessé, hogy megakadályozza Amerika a szovjeteknek a térnyerését a térségben, mint ahogy az egész világon. Ezzel együtt egyébként a szövetségi rendszerek azok változtak. Tehát ugyancsak egy nagyon fontos pont volt az Egyesült Államok számára az 1979-es iráni iszlám forradalom. Egészen addig az Egyesült Államok kiváló kapcsolatot ápolt az egyébként nacionalista iráni sahhal, és egyébként tegyük hozzá, hogy Amerika sokáig úgy gondolta, hogy ő Khomeini ajatollahhal is jó kapcsolatot fog ápolni. Ne felejtsük el, hogy a sahnak részben egyébként persze a társadalmi elégedetlenség az, ami mindig megpuccsol egy politikust, de azért is mondhatjuk, hogy nem ragaszkodtak a maradásához az angol száz hatalmak, mert hát a sah nem volt hajlandó meghosszabbítani a BP-nek a konzorciumát az olajkitermelésre Iránban. Viszont Khomeini ajatollah addig az Amerika barát, akkor még Amerika barát Irakban volt, Franciaországban volt, fogadott újságírókat, tehát ha Amerika veszélyesnek ítélte volna őt, akkor egy közepes képességű CIA ügynök is likvidálni tudta volna, de egészen egyébként a forradalomig, pontosabban szólva a forradalom során az amerikai követségen bekövetkezett túszdrámáig azt gondolták az amerikaiak, hogy ők jó kapcsolatot fognak ápolni Iránnal, ez nem így történt. Azóta azt látjuk, hogy az Egyesült Államok az 4 fő szövetségesre támaszkodik a térségben. Az első Izrael, Törökország, Egyiptom és Szaúd-Arábia. Ezek azok, amelyek stabilitásuk, méreteik, Izrael nyilván kicsi ország, a többi nagy és meghatározó népességű is, de ezek azok az országok, amelyek a fő alapját és fő hídfőállásait képezik az Egyesült Államoknak a közel-keleten. Mostanában egyébként azt látjuk, hogy az átalakuló világrend ezt a szövetséget is valamilyen szinten kezdi átalakítani. Tehát azt látjuk, hogy ne felejtsük el egyébként történelmileg a közel-keleten és akár így az Indiai óceánon élénk kereskedelem folyt, élénk viszony volt a mindenkori helyi hatalmak, szultanátusok, kereskedővárosok között. Az angol szász, illetve a francia gyarmati behatás volt az, ami felborította ezt a természetes állapotot, amikor is az arab-perzsa-öböl két oldalán lévő különböző akár etnikumú különböző felekezetekhez tartozó közösségek élénken kereskedtek egymással, és közeli kapcsolatot ápoltak, közvetlenül kommunikáltak egymással, ez felborult gyakorlatilag a kolonializmus miatt. Most azt látjuk, hogy minthogyha kezdene egy kicsit úgy helyreállni ez a dolog, tehát azt látjuk, hogy a két oldalú kapcsolatok egyre fontosabbak ezen országok között az egész térségben, és azt látjuk, hogy az Egyesült Államoknak a befolyása az láthatóan csökken. Vannak frontok, ahol Amerika előre tört az elmúlt évtizedben a közel-keleten, például Szíria, amely hagyományosan a hidegháború idején szovjet hatáskörbe, érdekkörbe tartozott, és most is azt látjuk, hogy központi hatalom Damaszkuszban egyértelműen Moszkvának köszönheti a túlélését, tehát orosz párti, de az Egyesült Államok mindössze 900 katonával gyakorlatilag felügyelete alatt tartja a Szíriának a legértékesebb olajban gazdag kurdok által lakott környékét. Tehát valahol előre tör az Egyesült Államok, máshol viszont azt látjuk, hogy minthogyha csökkenne a befolyása, éppen azért, mert ezek az ő 4 fő bástyája, tehát Izrael, Törökország, Szaúd-Arábia és Egyiptom kezdenek felébredni. Tehát azt látjuk például Izraelben, hogy 19 óta, amikor is megszületett az új nemzeti törvény Izraelben, Izrael egy új utat
hirdetett, egyfajta olyan megújulásnak az útjára lépett, ami mondhatjuk, hogy nem az amerikai érdekeket szolgálja, hanem az ő saját érdekét. Törökországban azt látjuk, hogy Erdogán elnök meghirdetett, ha nem is így kimondva, de egyfajta neoszmán restaurációt. Tehát a Törökország hagyományos érdekszférájában újra befolyás alá vonná az ott lévő országokat gazdaságilag, politikailag, egyéb szempontból. Szaúd-Arábiában az új ambiciózus koronaherceg szintén egy erős középhatalommá kívánja tenni Szaúd-Arábiát. Hasonló a helyzet Egyiptomban, ahol minden korábbinál erősebb kezű uralkodó van. Ezek a partnerek egyébként továbbra is partnerként tekintenek az amerikaiakra, nincs alternatívája Amerika barátságának, hiába próbálkozik Kína is, még azért eléggé gyerekcipőben jár Kínának a regionális befolyása, de azt látjuk, hogy az átalakuló világrendben mindenki keresi a helyét, keresi a mozgásterét, és most egy olyan fura szituáció van, hogy Benjamin Netanyahu-nak jobb a kapcsolat, a személyes kapcsolata például, tehát láthatóan közeli kapcsolata van vagy Vladimir Putyinnal, jobb, mint Joe Bidennek. Erdogánnak Törökországból jobb a kapcsolata Vladimir Putyinnal, mint Joe Bidennel, Mohammed bin Salmannak Szaúd-Arábiában jobb a viszonya szintén Putyinnal, mint Bidennel, és ugyanez mondható el egyiptomi viszonylatban is, tehát azt látjuk, hogy a mostani amerikai vezetés láthatóan nem menedzseli jól ezt a átalakulást a Közel-Keleten, és éles a különbség például a Donald Trump Közel-Kelet politikája és a mostani adminisztráció politikája között, mert azt látjuk, hogy Donald Trump, legalábbis az ő adminisztrációja jobban viszonyult ezekhez az országokhoz, és erősebbnek tűntek ezek a szövetségek, mint most Joe Biden alatt. Hogyan hatott egyébként a Közel-Keletre, és mondjuk a Egyiptom, Szaúd-Arábia, USA kapcsolatára, amikor létrejött Izrael? Izrael létrejött, tehát természetesen, de más kontextusról beszélünk még. Tehát ne felejtsük el, akkor az ENSZ is még csak egy pár éves szervezet volt. Akkor ezek az országok jellemzően a Közel-Keleten így vagy nem ebben a formában léteztek, akik most a közel-keleti országokat adják, vagy nem léteztek, vagy frissen jöttek létre. Tehát Izrael például török viszony, tehát minden országnál külön kell ezt vizsgálni. A török viszonyban nem igazán rondított bele, hiszen az atatürki Törökország kiváló kapcsolatot ápolt Izraellel a kezdetek óta. Szaúd-Arábiában ez megint csak nem volt egy olyan mértékben kardinális kérdés, természetesen Szaúd-Arábia is támogatta a későbbiekben, különösen amikor Egyiptom dominanciája miatt kényszerpályánra került az arab testvéreinek a harcát, nevezzük így, Izraellel szemben, de nem volt ez igazából soha egy igazán elszánt támogatás. Természetesen ez egy új szituáció volt, az Egyesült Államok azért sokat nyert Izrael jelenlétével, hiszen mégiscsak egy demokratikus államról van szó, ráadásul a legvirulensebb demokráciáról a Közel-Keleten, és egy kiszámítható partnerről, ahol egyébként nem utolsó szempont, hogy a kulturális kötelékek és egyébként a nemzetközi networkök is működnek izraeli-amerikai irányban, és mondhatjuk, hogy ugyanaz a kulturális szoftver, tehát a megértés is ott van, és mondhatjuk, hogy partnerségre van ítélve a két ország. Akkor térjünk rá Izraelre. Izrael múlt héten és hétfőn mért légicsapást a szíriai főváros Damaszkusz ellen. Az incidens során életét veszítette Mohamed Reza Zahedi dandártábornok és más tábornokok is. Mindketten az iráni iszlám forradalmi gárda hadtest vezetői voltak. Mi lehet ennek a csapásnak a következménye, és milyen a sajtója ennek a Közel-Keleten? A likvidált iráni vezető, ő végső soron iráni forradalmi gárdának a Libanon és a szíriai műveleteit, kapcsolatait koordinálta. Az ő kezében volt az gyakorlatilag a Hezbollahnak a katonai fegyveres ellátása is, és mindenféle együttműködés. Tehát ez egy hatalmas csapás volt Irán számára. Legutóbbi ilyen Qasem Soleimani 2020-as likvidálása idején érte Iránt, amikor is Donald Trump döntött emellett. Ugyanakkor az nem új keletű dolog, hogy tegyük hozzá, Izrael nem vállalta magára ezt a támadást. Ez általában nem szokta magára vállalni. Tehát a mostani konfliktus kirobbanása óta több száz izraeli légicsapás volt libanoni, szíriai területen iráni érdekeltségek ellen. Azt látjuk ugyanakkor, hogy Irán is aktivizálta magát, tehát Irán is számos izraelinek minősített, tehát az ő közlésük szerint Mossadhoz kötődő célpontokat támadott Irak-Kurdisztánban például, illetve számos amerikai érdekeltség ellen intéztek támadást.
a felek azért odafigyelnek arra, hogy ne közvetlen konfrontáció legyen. Amikor ez a támadás megtörtént, Irán behívatta a svájci nagykövetet. A svájci nagykövet az, aki az amerikaiaknak az ügyeit intézi Iránban, hiszen nincs hivatalos diplomáciai kapcsolat, ami azt feltételezi, és azt mutatja, hogy Irán úgy kezeli ezt a támadást, ahogy az Egyesült Államok kezeli az iráni proxik által végrehajtott támadásokat. Tehát Irán Izraelt és Amerikát egy kalap alá teszi. Ezzel egyébként azt is sejthetjük, hogy a válaszcsapások nem feltétlenül Izrael ellen fognak irányulni, hanem egyéb akár amerikai érdekeltségek ellen a Közel-Keleten. Mint ahogy egyébként Irán is hasonló, tehát mint ahogy az Egyesült Államok is jellemzően Irán teszi felelőssé, amikor a húszi lázadók hajtanak végre akciókat, amikor a Hezbollah csinál valamit, vagy amikor iraki, szíriai síta milíciák hajtják végre a támadásaikat. Tehát Irán most mindenképpen lépéskényszerben van. Az kérdés, hogy mit fog tenni. Tehát bosszút ígér természetesen, mint ahogy ezt Qasem Szolejmáni likvidálása után is megtette, de azt látjuk, hogy azért tisztában van a korlátaival Irán. Tehát azt feltételezhetjük, hogy most továbbra is proxikon keresztül fog támadni, arra kevés az esély, hogy a Hezbollahon keresztül aktivizálja magát, vagy támadja a zsidó államot, illetve azt is látjuk, hogy Irán most próbál a nemzetközi közvéleményre appellálni. Tehát azt a helyzetet próbálja kihasználni, hogy a gázai háború egyre inkább húzódik, egyre több a civil áldozat, emiatt egyre nagyobb a nemzetközi nyomás a Netanyahu kormányzatra. Látjuk azt, hogy az Egyesült Államokban a Biden kormányzat is kellemetlenül kezdi érezni magát a gázai konfliktus elhúzódása miatt, már csak azért is, mert ezzel nehéz helyzetbe jönnek az ő közel-keleti szövetségesei, akik már egyébként békét kötöttek Izraellel, az Egyesült Arab Emirátusok, Jordánia, Egyiptom, ezeknek az országoknak mind nagyon kellemetlen ez a háború, pláne Szaúd-Arábiának, aki nagyon szeretne már végre békét kötni Izraellel, csak nem tudja megtenni. Tehát Irán most ezt a helyzetet próbálja kihasználni, és hát pont kellemetlen, hogy ez a támadás egy időre esett gyakorlatilag azzal a szerencsétlen esettel, hogy az izraeliek kilőttek egy segélykonvojt, ami miatt megint csak egy kicsit feszült a viszony most az Egyesült Államok kormányzata és Izrael között. Tegyük fel, hogy Irán megtámadja Izraelt, tehát egy hipotetikus támadás. Ebben az esetben az arab államok ki mellé állnak szerinted? Izrael mellé, vagy Irán mellé? Hiszen ugye egyik se arab állam, viszont Izrael ugye egy szekuláris állam, Irán pedig egy muszlim állam. A Wikileaks iratokból tudjuk, hogy Szaúd-Arábia nagyon örülne annak, hogyha átengedhetné a légterét az izraeli harci gépeknek egy Irán felé tartó misszióra. Azóta persze sok minden változott olyan módon, hogy azóta Szaúd-Arábia újra felvette a diplomáciai kapcsolatot Iránnal, a bizalom messze nem állt köztük helyre, tehát Szaúd-Arábia számára továbbra is Irán jelenti a legfőbb fenyegetést. A muszlim lojalitásnak nagyon nagy határai vannak, különösen egy ilyen esetben. Tehát én nem látom azt, hogy bármely arab ország, azokat leszámítva persze, akik egyébként is Irán klientúrájába tartoznak, mint mondjuk Szíria, vagy Libanonon belül a Hezbollah, vagy egyes iraki frakciók, különösebben tiltakoznának egy ilyen ellen. Szerintem egy ilyen esetben, hogyha el kell játszani a gondolattal, mindenki hangoztatná a békének a fontosságát, és kivárásra játszana. Régebben az Egyesült Államok teljes messzélességgel állt ki Izrael mellett, most viszont azt látjuk, hogy a tudományos élet, az egyetemek sorozatosan fordítanak hátat Izraelnek, és egy ilyen inkább palesztin párti, ez a neomarxista elnyomottak viszony áll fent. Szerinted mi az oka annak, hogy az Egyesült Államokban az egyetemek ennyire hátat fordítottak Izraelnek? Az amerikai-izraeli viszonyrendszer eléggé összetett, tehát ne felejtsük el, mint az előbb szó volt róla, tehát Izrael egy virulens demokrácia. Tehát azzal, hogy a mostani amerikai adminisztráció és a mostani izraeli adminisztráció között vannak feszültségek, ez nem azt jelenti, hogy a két ország közötti stratégiai szövetség megrendült. Tehát ne felejtsük el, hogy ha hihetünk az izraeli közvéleménykutatásoknak, Benjamin Netanyahu népszerűsége most 15%-on áll, hogyha most lennének választások, akkor az ellenzéki Benny Gantznak ő és a szövetségesei a 120 tagú Knessetből 75 helyet szereznének, szemben a Netanyahu és szövetségesei által megszerzett 45 hellyel. Tehát azt látjuk, hogy az amerikai megközelítés szerint ez egy
tágabb értelemben vett politikai szövetség, és nem biztos, hogy a Biden adminisztráció Benjamin Netanyahu-val számol, de ez nem azt jelenti, hogy ők Izraelnek hátat fordítanának. Ez különösen igaz az amerikai hadigépezet esetében, vagy Pentagon esetében, amely szintén számol Izraellel, és meg sem kérdőjeleződik, hogy bármilyen konfliktus vagy diplomáciai csörte ellenére megvonják az éves katonai segélyt Izraeltől, vagy hogy szüneteltessék a közös együttműködésnek bármely formáját. Az egyetemek azok egy külön szubkultúrát jelentenek, és ott is azt látjuk, hogy ez a szubkultúra, ez sokkal inkább a társadalom és bölcsésztudományokra jellemző, nem az ilyen hard science, vagy nem nevezném tényleges tudomány, a természettudományoknál. Tehát a tudományos együttműködés az nagyon élénk Izrael és az Egyesült Államok között. Ezt nem is igazán rengeti meg semmi. Az viszont tény és való, hogy 2004-ben létrejött a BDS mozgalom, ami Izrael mindenféle bojkottjára szólítja fel a nyugati világot, nyugati cégeket, nyugati kormányokat. Ez egy közepesen erős lobbycsoport, amelynek egyébként a későbbiekben lettek ágai a felsőoktatáson belül is, és számos amerikai és nyugati intézményben próbálják elérni azt, hogy mivel ők Izraelt apartheid államként apostrofálják, ne felejtsük el, hogy ez a BDS eleve dél-afrikai szövetségben jött létre, tehát ők ezt egyébként nagyon távoli analógiát vetítik ki Izraelre, már csak a dél-afrikai vonatkozás miatt is. Ők próbálják ezt elérni, és tény és való, hogy időről időre vannak felszólítások, vannak egyetemi látványos megmozdulások, ahol Izrael bojkottját követelik. Ez különösen erős egyébként a közel-keleti kutatás világában, ami egyébként ketté szakadt, ez nem most kezdődött, ez már a 90-es években is látszódott, tehát vannak azok, akik Izrael mellett tennék le a voksukat, vannak azok egyre többen és egyre nagyobb arányban, akik inkább a palesztinok mellé, persze vannak a belgák, akik nem tudják, hogy hová álljanak, hogy ők inkább kimaradnának ebből az egészből, de azt kell látni, hogy a palesztin párti lobby az nagyon erősen összefonódott a különböző baloldali egyetemi mozgalmakkal, mondhatjuk, hogy szétválaszthatatlanul összefonódtak, nagyon hangosak, nagyon agresszívek, és sok esetben a megbélyegzés eszközével próbálják elérni azt, hogy az ő ügyöket támogassák mások is. De én azt mondanám, hogy ők hangosabbak, mint amekkora a tényleges befolyásuk. Szerinted Izrael tekinthető egy apartheid államnak? Hát természetesen nem. Tehát Izraelnek azért tehát a lakosságának közel 20%-a arab származású, aki ugyanolyan joggal rendelkezik, mint a zsidók. Tehát nem látom azt, hogy ez a párhuzam miért állna meg bármilyen módon. Ez egy nagyon erős politikai retorika, amit Izraelnek az ellenlábasai hangsúlyoznak, de hát azt látom, hogy Izrael alapvetően polgárokban gondolkodik, és lojális polgárokban, tehát az izraeli védelmi erőkben is harcolnak arab keresztények, muszlimok, a beduinoknak nagyon nagy gyökerük van a hadseregben való részvételre, tehát én ezt nem látom. Beszéltünk már arról, hogy az Egyesült Államok és a Közel-Kelet hogyan viszonyul egymáshoz, és akkor most fordítsuk meg ezt az egészet, és a Közel-Keletről hogyan tekintenek az Egyesült Államokra? Tehát itt ugye ketté fogjuk majd választani a kérdést, de kezdjük talán a politikai vezetéssel. Hogyan tekintenek a közel-keleti államok politikai vezetései az Egyesült Államokra? Egy kicsit messzebbről kezdhetjük, azt láthatjuk, hogy az amerikaiak megítélése a Közel-Keleten nem volt azért rossz kezdetekben. Tehát itt a fő gyarmatosító erők a Közel-Keleten a britek és a franciák voltak. Az amerikaiak, ha most a 20. század elejéről beszélünk, jellemzően keresztény missziókon keresztül voltak ott, amelyek a közjót segítették. Tehát alapvetően volt egy pozitív image az Egyesült Államoknak. Ez az image egyébként annyira jó volt, hogy a Szejjed Kotb, aki egyébként a muszlim testvérek nevű iszlamista szervezet radikáliságának a mondhatjuk szellemi atya volt, aki a későbbiekben aki inspirálta Osama Bin Ladent és a társait is az Al-Qaidában arra a fajta radikális dzsihadizmusra, amit folytattak. Ő 48-ban látogatott el az Egyesült Államokba, és nagyon nagy reményekkel ment oda, mint a szabadság földje, tehát csak pozitív elvárásai voltak. Aztán ott hát az a helyzet, hogy az 50-es évek Amerikai, 40-es évek Amerikai más volt, mint a mostani. Szejjed Kotb egy
alacsony, sötétbőrű, kevésbé előnyös külsejű ember volt, és hát ott ugyanazzal a megkülönböztetéssel találkozott Amerikában, a fehér amerikaiak részéről, mint Egyiptomban egyébként az egyiptomi elit részéről, ami egy olyan frusztrációt eredményezett benne, ami aztán egy erősen Amerika és nyugat ellenes narratívát generált az ő írásaiban. De ő is pozitívan állt volna kezdetben az amerikaiakhoz. Azt mondanám, hogy az amerikaiak megítélése az megint csak az iráni iszlám forradalom óta romlott jelentősen a Közel-Keleten. Itt is leginkább az Amerika, mint imperialista, mint Izrael pártfogója, narratíva miatt. Ugyanakkor az amerikai kultúrának a jelenléte nagyon is érezhető a Közel-Keleten. Akár beszéltünk a populáris kultúráról, Mohammed bin Salman, szaudi koronaherceg szintén videójátékokon és amerikai filmeken nőtt fel, ez nagyon sokszor egyébként el is mondja. Azt látjuk, hogy emellett az amerikai egyetemek sorra nyitják a kampuszaikat Katarban, az Emirátusokban, Szaúd-Arábiában, a szaudi diákoknak ezrei tanulnak az Egyesült Államokban, míg például Pekingben nem tanulnak szaudi diákoknak az ezrei, hiába látjuk azt, hogy kínaiak is próbálkozának a térségen. Tehát én nem látom feltétlenül azt, hogy Amerika ilyen módon ne lenne vonzó, de tény és való, hogy van ez a fajta erős kettőség Amerika irányába, hogy egyrészt kolonialista, gyarmatosító, és egyébként is mennyi a meztelen nő a filmjeikben, és hol van itt az erkölcs, ami aztán az ő fiataljaikat is az arab földön megfertőzi, és ezáltal az amerikai imperializmus így legyalulja a helyi kultúrákat, és bomlasztja a vallást, az iszlámot, van ez a narratíva is, és ugyanakkor ott van az amerikai imádat, vagy legalábbis annak az elismerése, hogy mégiscsak milyen civilizációs vívmányai vannak, és hogy mennyire vonzó általában az amerikai kultúra. És mondjuk a társadalom az hogyan tekint az Egyesült Államokra? Ott is megvan ez a kettősség? Ez a kettősség elsősorban a társadalmon belül van meg, a politikában. A politikusok azért ott is reálpolitikusok, és ott is elsősorban az érdekek dominálják azt, hogy ők milyen politikát folytatnak, még hogyha nem is szimpatizálnának mindennel, ami az Egyesült Államokból ered, akkor is az érdekek ezt felülírják. Jó példa erre Recep Tayyip Erdogan török elnök, aki ugyebár mégiscsak egy szoft iszlamista politikus, finoman szólva sem vádolható Amerika vagy Izrael barátsággal, amikor tud akkor végül is az országa, az ő szempontjából nézve az országa érdekeit szem előtt tartva botot is tesz a küllők közé, látjuk ezt a svéd NATO csatlakozás kapcsán is, de ugyanakkor mégiscsak elkötelezett szövetségese a NATO-nak, éppen azért, mert a NATO nélkül Törökország sokkal kevesebb lenne, és az ő például az Oroszországgal való viszonyuk is máshogy néznek ki. Tehát én azt látom, hogy a politikusok azok reálpolitikusok, és igyekeznek jó kapcsolatot ápolni az Egyesült Államokkal a realitások miatt. Ugye ahogy mi tekintünk a Közel-Keletre és a közel-keleti államokra, az ugye ők azért többségében vallásos emberek a társadalmi szinten, és általában mi úgy véljük, hogy ezt valószínűleg a politikusoktól is elvárják, hogy ők is legyenek vallásosak, ők is kövessék az iszlámot, olvassák a Koránt, stb. Mennyire van hatással az, hogyha mondjuk a vezetés Amerika barátabb, Izrael barátabb a társadalomra? Tehát gondolok itt arra, hogy a társadalom az nem kéri számon a politikai vezetést, hogy hello, a Koránban nem ez van írva, hogy a vallásosságnak ez nem felel meg, vagy valami ilyesmi? A társadalom nincs olyan pozícióban, hogy bármit számon kérjen. Eleve az egy fontos dolog, hogy az egyszerű muszlim polgár nem értelmezi a Koránt, nem az ő dolga. Tehát a Koránt azt csak a vallástudók értelmezhetik, azok, akik elvégeztek egy bizonyos képesítést, és erre fel vannak hatalmazva. A vallástudók pedig minden közel-keleti országban szimbiózisban élnek a kormánnyal, be vannak szervezve a helyi vallásügyi minisztérium alá, ez szinte minden arab országban így van, vagy legalábbis más struktúrákon keresztül az állam dominál ezekben a vallási kérdésekben. Tehát azt látjuk, hogy mindent és mindennek az ellenkezőjét is el lehet magyarázni. Amikor Szadat elnök békét kötött Izraellel a 70-es évek végén, akkor az Al-Azhar, a legnagyobb vallási iskola, arra buzdította a
a prédikátorokat a mecsetben, hogy minél többet hangoztassák azt az idézetet a Koránból, hogy ha békét akarnak az ellenségeitek, akkor ti is legyetek partnerek a békében, adott esetben beszéljenek arról is, hogy Mohamed próféta milyen jóban volt egyes zsidó nemzetségekkel Medinában, tehát ezeknek mind megvan igazából ez a fajta legitimitása is. Természetesen a vallási radikálisok, azok, akik kívül esnek a hatalomból ezekben az országokban, ők vallási alapon kérik számon ezt a kormányoktól, de ne felejtsük el, hogy amikor a realitások az ő életüket is így megcsapja őket a realitást, akkor ők is egy kicsit máshogy állnak hozzá. Itt van például a muszlim testvérek példája, amikor az úgynevezett arab tavaszt követően Mohamed Mursi és a muszlim testvérek megnyerték a választásokat, nagyon is nyitottnak mutatkoztak az együttműködésre az Egyesült Államokkal, és hirtelen visszavettek minden izrael-ellenes retorikából, mert tudták, mert az Obama kormányzat akkor egyértelművé tette, hogy az amerikai és egyiptomi viszony az annak függvényében fog alakulni, hogy miképpen viszonyul Egyiptom Izraelhez. Ugye említetted, hogy a társadalomban egy ilyen izrael-ellenesség azért alapvetően az arab országokban. A történelem során azért például az oszmán birodalom idején egy pozitív kapcsolat volt a muszlimok és a zsidók között. Mi az oka annak, hogy a mai muszlim országokban a társadalom leginkább negatív képként tekint Izraelre? Hát nem csak az oszmánok alatt, tehát alapvetően mondhatjuk, hogy jó együttélés volt a muszlimok és zsidók között történelmileg. Tehát amikor Európában intellektuálisan és sokszor fizikailag is gettóba zárták a zsidókat középkorban, akkor az különböző birodalmakon, a Fátimida birodalom, az Abbaszida birodalomban, vagy akár később Andalúziában is a zsidóság integráns része volt a szellemi életnek, olyannyira, hogy igen, tehát Maimonides is a 13. században megállapította, hogy muszlim és zsidó imádkozhat egymás imahelyén, mert Allah és Jakva egy és ugyanaz. Ez a kapcsolat egészen jó volt, vagy hát természetesen azért tegyük hozzá, hogy mindig voltak politikai jellegű ellentétek, de nem vallási jellegűek. Tehát gyakran volt olyan, hogy bármely közösség nem azt az uralkodó jelöltet támogatta, aki hatalomra került, akkor a későbbiekben rosszul járt gazdaságilag, vagy egy módon. De azt mondhatjuk, hogy nem volt ez rossz viszony. Ha valakivel feszültség volt, akkor mondhatjuk, hogy az arab keresztények voltak azok, hiszen a zsidók és a keresztények akkori közel-keleten jellemzően ugyanazon elit szakmákat űzték, ezáltal gazdasági riválisai voltak egymásnak, de ott sem ideológiai vagy vallási alapú volt az ellentét. A kapcsolat megromlása az egyértelműen Izrael állam megalapításához vezethető vissza, és Utána történt az, hogy számos arab országban, ahol addig virulens zsidó közösségek éltek, ott megjelent a zsidó ellenesség, és menekülniük kellett ezeknek a zsidó embereknek Izraelbe, vagy más területekre. Majd aztán az iráni iszlám forradalom idején az az ügy, amit korábban arab ügyként interpretált például Nasser elnök Egyiptomban, tehát a palesztin kérdés, az eliszlámosodott. És most már azt látjuk, hogy nagyon sokan egyfajta iszlám ügyként interpretálják az arab-izraeli konfliktust. Az arab államok esetében láttuk azt, hogy Izrael megalakulása idején ugye egyértelműen izraellenes retorikát ütöttek meg, és hát 3-szor háborúztak is Izrael ellen, sorozatosan támadták Izraelt. Az elmúlt 2 évtizedben viszont egyfajta ilyen enyhülés következett be az arab államok és Izrael között. Szerinted elérkezhetünk egyszer arra a pontra, amikor teljesen békés állapot fog fennállni az arab államok és Izrael között? Ez egy olyan kérdés, ami már Izrael alapító atyáiban is felmerült, és akkor is született ez a megállapítás, hogy hát a palesztinokkal soha nem lesz jó a kapcsolat, de a bagdadi zsidókkal, akik még voltak akkor, azóta már ők is Izraelben élnek, velük viszont jó lehet a kapcsolat. Tehát ez nem egy újszerű gondolat. Az Ábrahám egyezmények, amelyeket láttunk Donald Trump és Benjamin Netanyahu bábáskodás alatt megszületni, ezek egy régi gondolatot visznek tovább, és hát ezt támasztják alá a realitások is, hogy a legtöbb arab ország számára Irán jelenti a fenyegetést, hogy nevezzük így, de adott esetben még a török befolyás is nagyobb fenyegetésként van érzékelve, mint Izrael befolyása, aki annyira más, hogy nem tud befolyást gyakorolni, például vallásilag. Tehát a török vallási soft power, az iráni vallási befolyás, az mind társadalombomlasztó és politikai autoritást megkérdőjelező elemként van érzékelve
a legtöbb arab országban. Izrael ilyen szempontból nem veszélyes, hogy nevezzük így. Nem beszélve arról, hogy Izrael, mint egy stabil állam, olyan együttműködést és olyan gazdasági előnyöket is tud kínálni, Jordániának, Egyiptomnak, az Egyesült Arab Emirátusoknak, vagy bárkinek, ami miatt megéri vele jóban lenni, illetve látják azt is az arab országok, hogy a palesztin vezetés finoman szólva nem áll a helyzet magaslatán, nincs olyan pozícióban, hogy ő bármikor békét kössön, ezáltal felhatalmazza őket a békekötésre, de olyan helyzetben sincs már, hogy a saját társadalmát igazán irányítani tudja. Innentől kezdve nem logikus, finoman szólva, bármely arab vezető számára a palesztin vezetés választani partnerként Izrael helyett. Természetesen ezt a békét valamilyen módon el kell adni a társadalmaknak, de hát erre is jó többek közt a már említett vallási autoritás és ennek a kihasználása, vagy erre is jó például a szappanopera gyártás, hiszen az elmúlt időszakban azt látjuk, hogy az arab-öböl pénze által készített, hol egyiptomi, de hol az arab-öbölben készített film és sorozatokban, inkább sorozatokban, hogy elkezdtek az elmúlt időszakban ilyen nosztalgiával tekinteni a régi időkre, amikor zsidó közösségek éltek például ott az öbölben, vagy hogy elkezdtek olyan módon, mondjuk érzékenyíteni, hogy a lakosság idő után elfogadja majd azt, hogy itt jobbak lesznek a kapcsolatok. Persze a mostani gázai háború ez keresztbe vágja, és ez most egy nagyon rossz pillanat. Akkor szerinted lehet, hogy az egész október 7-i események és az azt következő gázai eseményeknek az lehetett a célja, hogy Izraelt elvágja az arab államoktól? Hát a Hamas részéről mindenképpen. Tehát persze. Tehát a Hamas számára nagyon kellemetlen lett volna, hogyha megszületik a szaudi-izraeli béke. Ne felejtsük el, hogy a támadás előtti hetekben miniszteri szintű látogatás zajlott a két ország között. Persze ezt régebb óta tervezték, számos bel- és külpolitikai oka is van, de mindenképpen ez egyik fontos ok. Szerinted az iszlám az képes lehet lemondani Jeruzsálemről? Mert ugye azért az Al-Aqsa mecset ugye van a templomhegyen, és azért amikor a Hamas megindította a támadást, akkor ugye erre hivatkozott. Persze, tehát Jeruzsálem ügye az egy szimbolikus kérdés, de ne felejtsük el, hogy a Jeruzsálem, legalábbis a muszlim szenthelyek muszlim irányítás alatt vannak, hiszen a Jordán hásemita királyság az, aki annak az ügyeit felügyeli. Tehát ilyen módon ez megvalósul, itt megint csak interpretáció kérdése az, amiről szó van. A palesztin szempontból Jeruzsálem egy nemzeti ügy. Tehát ne felejtsük el, hogy a palesztinok körében, hogy már kezdetektől fogva, tehát a palesztin felszabadítási szervezet tagjai között nagy számban vannak keresztények. A palesztin keresztény lakosság nagy számban a PFS mellett van, vagy a Fatah mellett, már csak azért, mert nem lehet a Hamas mellett, mert ez más klub. Tehát számukra Jeruzsálem persze vallási ügy is, de nemzeti ügy. Ilyen szempontból azt látjuk, hogy azért az egyéb muszlim zarándokoknak a bejutása Jeruzsálembe az egy biztosított dolog. Tehát amikor például legutóbb emirátusokból érkeztek, vagy az ábrahámi egyezmény után az emirátusokból érkeztek látogatók Jeruzsálembe, és egyébként és a maguk voltak erről felvételek az interneten, és tradicionális emirátusokbeli ruhát viseltek, nem a zsidók bántották és köpködték őket, hanem a palesztinok. Azért, mert hogy békét kötöttek és megalkuttak Izraellel. Tehát a zsidók biztosították nekik oda a bejutást. Tehát én azt látom, hogy igen, tehát ez nem lehet ilyen módon akadálya. A palesztinok fővárosként szeretnék Jeruzsálemet, a muszlimok általánosságban meg egy szent városként tisztelni és látogatni. Ugye a háború kirobbanása óta sok olyat hallani, hogy az izraeliek nem csak Gázát szeretnék a saját befolyásuk alá terelni, hanem Júda-Szamáriát vagy Cisjordániát is. Szerinted, hogyha Izrael, tegyük fel, magához csatolná Cisjordániát vagy Júda-Szamáriát, attól függ, hogy milyen oldalról olvassuk, akkor mi lehet ennek a hatása az arab államok irányában lévő kapcsolatukra? Hát akinek ez kifejezetten kellemetlen, az Jordánia, mert ott van a szomszédban, mert egyébként is tehát számos kötelék köti őket Cisjordániához. A többi arab ország azt szeretné, hogyha ennek az egésznek vége lenne, és nem kellene ezzel foglalkoznia.
Azért azt láthatjuk, hogy a telepek bővítése folyamatosan zajlik. Különösen a mostani kormányzat nagy barátja a telepes mozgalomnak, mely része egyébként a kormánykoalíciónak, különböző politikai szövetségeken belül Izraelben. Tehát ez zajlik. Ott napi szinten azért vannak surlódások a palesztin lakosság, a ciszjordániai palesztin lakosság és a telepesek között. Ennek a képsorai azért eljutnak az arab világba is. Tehát ez mindenképpen egy kellemetlen, egy olyan ügy, ami így zavaró lehet. De az a helyzet, hogy erre a megoldást azt helyben kell valamilyen módon megtalálni. Ami itt problémát jelent, az az, hogy a gyakorlati megvalósítás, a békés együttélés gyakorlati megvalósítása szempontjából, hogy a palesztin hatóságok sem ellenőrzik már igazán a palesztin lakosságot. A fiatalok körében felütötték a fejüket a különböző Z-generációs milíciák, akik a Fatah megkérdezése nélkül is akciókat hajtanak végre. Erre válaszul az izraeliek természetesen razziákat foganatosítanak palesztinok által lakott területeken, amelyeket aztán a palesztin fél úgy interpretál, mint hogyha ártatlan lakosokat zaklatnának az izraeliek, ez így jut el az arab közvéleményig. Itt az a kérdés persze, hogy mely arab ország médiumai milyen módon hangosítják vagy halkítják ezt fel. Ne felejtsük el, hogy az izraeli kormányzat nagyon jó kapcsolatot ápol a Szilíciumvölggyel. Tehát ennek is köszönhető, hogy a palesztin párti propaganda azért nagy mértékben ki lett szűrve október 7-e után az X-en, a Facebookon, legalábbis azon a verzión, ami Európában terjed. Tehát itt kevésbé látjuk ezt, mert az európai kormányok is abban érdekeltek, hogy ne legyenek hergelve az itteni palesztin párti, akár bevándorlók, vagy akár csak szimpatizások. Az arab világban ez totál máshogy néz ki. Tehát az X-en ott nagyon szembetűnő, meg a TikTokon, egyéb felületeken a palesztin szenvedésnek a képsorai. Tehát ezek ott vannak a mindennapjaiknak a része. De persze ez is algoritmusokon múlik. Tehát egy rendezés esetén feltételezhető, hogy itt is, tehát hogy ahogy Izrael is tudott boltolni a Szilíciumvölggyel, ezt meg tudják az arab vezetők is tenni, és tudják finom hangolni a közvéleményt. Sajnos kifutottunk a műsoridőből, viszont mindenképpen szeretném ajánlani a kedves hallgatók figyelmébe ezt a könyvet. Ugye ez az európai no-go zónákról szól. Vissza fogunk téged hívni, Omar, és a hallgatóktól azt kérem, hogy aki érdeklődik ebben a témában, azt tegyen fel kérdést, és akkor a következő adásban ezt meg fogjuk kérdezni tőled. Köszönjük, hogy rendelkezésünkre álltál. Saif Omart hallották. Köszönöm a meghívást.